Közben azért nézzük inkább, ami a pályán történik, bocsánat. Helyde nagyot védett Petrides, és helyde nagyot védett. Az átlövésekre szükség van, Zobát remekül. Megvan. Tökölinek vissza kell jönnie Lesről, így aztán egy kicsit ki kell várni, most már viszont az övé. Tököli még. És a lövés, megint Petrides. Volt viszont érdemes lapos kísérleteket tenni, hiszen, mint említettem, az, hogy ő önszántából. Szép játék, de milyen szép! Ott a gólhelyzet, és ez is kimarad. Rósa lövés értékű. Igen, és ez is mutatja, hogy nagyon tudatosan játsza a Dunafer ezt a védők. Nincs kint, így viszont gólhelyzet, Petri mekkora védés, még ott van és vezet a ciprusi csapat. Alaposan elaludt a Dunafer védelme. József Kozlej, az egykori szlovák gólkirály, egészen közelről betalál, de hát igazándiból már nem volt nehéz dolga Petri bravúrja után, hiszen pont elé pattant vissza a labda. Az azt megelőző szituáció a sokkal érdekesebb és tanulságosabb. Igen. Hát érdemes lesz megnézni majd a visszajátszásnál, nézzük meg, hogy a védelem mögé bedobják a labdát, senki nem megy segíteni. És Hadzsadrián visszakanyarítja, és ez egy óriási bravúr, itt pedig már tehetetlen Petri Zsolt. Már az első lövés nagyon veszélyes volt. Igen, Bagoly nem figyel. És hát ez Rósa. Szovumi kéri, meg Tököli is. Megint rövid. Radosavljev. És szépen hozzá ki, Kozlej visszalép. És bizony nincs Les, van viszont 100%-os gólhelyzet. Themistokleusz beteszi középre, óha! Itt bizony kérem szépen lefocizták a Dunafert. Radosavljev szerzi a második ciprusi gólt, még hozzá egy tökéletesen kidolgozott akció végén. Az az igazság, hogy ezt a háztömb körüli bajnokságban szokták megcsinálni. Hihetetlen. Nem értem, mi van a Dunaferrel. A védelem egyszerűen katasztrofális. Nagyon könnyedén. És hát ez bizony most már komoly dolog. És ugyanaz a Themistokleusz készíti elő, méghozzá tényleg gyönyörűen, ezt meg kell hagyni neki, akár ellenfél, akár nem. Nagyon szép kontratámadás volt. Aki az első volt. gólnál, bocsánat, lőtt, mielőtt még ugye be kellett passzolni a Kozlejnek a labdát. Igen. És hát nem tudom, hogy hol voltak a dunaújvárosi védők. Nem, hát egyszerűen hihetetlen, érthetetlen, amit a Dunafer védelme csinál. Mert hát ugye a meccs így kezdődött, nekünk jó a 0-0, nekünk jó az 1-1, hát most már egyik sem lehet. Itt egy újabb Zovát lövés! Harmadik jó kísérlete ráadásul. Ez remek lövés volt. Méghozzá Nikolov. Lengyelnek vissza. Ott az első lövés, a bemutatkozó Szobumi megvan! Megvan az a bizonyos első gól. Tomás Szobumi szépít, 2-1 tehát. És már érdemes volt lengyel szerint behozni. A második félidőnek ez igazán jó kezdése volt. Itt láthatjuk a gólt. Nagyon szépen rúgja be Szobumi. Úgyhogy még egy kicsit Tököli is kell hozzá, aki állítgat egyet, aztán lecsorog a lábáról, és így lesz pontosan jó Tomás Szobuminak, és ezúttal legurítják. A ciprusiak, meg is történik. Már a beadás. És a lefejelt labda, Radosavljev, Petri! Akkor viszont nagyon veszélyes. Hát és megint megint egy helyezkedési probléma van. Itt most Éger az, aki egyszerűen maga helyzetben, Petrivel szemben, és berúgja. Hát ez szinte hihetetlen. Themistokleusz a nyerőember. Annak idején az ókori Görögországban Themistoklész is a vízi ütközetekben jeleskedett. Hát sajnos ez így van most 2001-ben megy a magyar kapura, csak most nem adja le az a különbség, hanem berúgja a rövidbe. A mieink csak kísérik, és hát most aztán nagyon nagy baj van, mert az már biztos, hogy hosszabbítás nem lesz. 3 gólt kell rúgnia a Dunafernek. És csőd. Tököli szabadrugása, a hosszúra gól! Hejha! Ez igen! Hát őszintén szóval fogalmam sincs, hogy így akarta Tököli Attila. A kezét, de szó sincs róla, úgyhogy... Hát pedig az az érzésem, hogy ezt így akarta, majd el fogja mondani Egonnak a mérkőzést követően. Bár lehet, hogy beadásnak szánta. Mindegy, minek szánta, teljesen mindegy. A lényeg az, hogy gól. És még talán jókor. Nagyon kellett még tennünk, de ma viszont ez nem evidencia a Dunafer védelmét figyelve sajnos. És most még létszámfölényben is vannak a vendégek. Kozlej gólhelyzetben, Kozlej még leadja,
Hát ez elképesztő. És még én azt mondom, hogy evidencia. Arisztokleusz megszerzi a 4. ciprusi gólt. Hát mi van itt? Ahány helyzete van az Olympiakos Nikózia együtt. Egyszerűen megmagyarázhatatlan, ami történik a Dunafer védelmébe. Szóval vicces, ahogy a ciprusi játékosok 100%-os zicserig ki tudják játszani a támadásaikat. Nem értem, mi történt. Én szegény Petri Zsoltot sajnálom a legjobban. Ilyen kiszolgáltatott helyzetben lenni egy nemzetközi kupamérkőzésen, ahol azért tegyük hozzá, egy ciprusi az ellenfél. Hát borzalmas élmény lehet. És akkor most jöhet. A szöglet, ott a gólhelyzet, Kozlej! Hát ez se rajtunk múlott. Szerezte. És most belőhette volna a másodikat. Egy picit messze pattan a melléről. De hát aztán... Ott a beadás, tököli fejjel, kapufa! Nincs szerencsénk, és mellé! Atya, úristen! A csúcspontot a csapat történetében 1973-74 környékén jegyezték, na még egyszer itt tököli kapufája, és aztán Baranyi egészen furcsa perdítése. Akkor leszámítva azt a kapufát, meg az utána levő helyzetet nem nagyon volt lehetőségünk. A ciprusiaknak viszont lehet, hogy itt a következő. Assiotis. Vissza Petri. Igen. Nazarevski pedig ebben a pillanatban véget vet a kínszenvedésnek. Kedves nézők, sokáig lehetne boncolgatni, de nem tesszük. Nem hiszem, hogy érdemes lenne, gyorsan el kell felejteni ezt a mérkőzést. Ez nagyon kellemetlen, de hát ez van. Vissza kell szállnunk a földre, és el kell kezdeni most már valójában dolgozni, valóban azért, hogy a magyar labdarúgás megváltozzon. Azt hiszem, ez a lényeg. Köszönöm szépen, kedves nézők! A győri kommentátorállás búcsúzik a végeredménnyel. Dunafer Olympiakos Nikózia 2-4 összesítésben 6-4-jel tovább.